Kellemes estét kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos pénteki tartalma, a pénteki stratégiák, ahol most folytatódik a Civilization 7 végigjátszása. Az előző két alkalommal már végigjátszottuk az ókort, most pedig a középkor következik, amely több új érdekes játékmechanikát is tartogat számunkra, többek között az új világ felfedezését és a kincsvadász flottáknak a begyűjtését, illetve az óvilágba való hazahozatalát. Ez a pénteki stratégiák, folytassuk tehát az Abbasid birodalommal a terjeszkedést. Itt vagyunk tehát a középkorban, és az új korszakkal együtt nagyon sok minden meg is változik. Mielőtt még bármit is elkezdenénk csinálni, én azt tanácsolom, hogy nézzünk rá arra, hogy mi az, amit nekünk el kéne érni. Tehát a kulturális fronton az lenne a jó, hogyha felfedeznénk a piétát, építenénk egy templomot és alapítanánk egy vallást. Ez viszonylag egyszerűbb történet, mert a templom építésével gyakorlatilag egy időben vallást is tudunk alapítani, tehát nem kell kivárni, mint a Civilization 6-ban, hogy összegyűjjenek a fate, vagyis a hitpontok. Természetesen ezt be fogom pipálni, annak érdekében, hogy ne tévesszem szem elől ezt a célt. Ez egyszer. Itt a következő a gazdasági front. Na, ez már egy érdekesebb dolog. 30 darab kincses flotta pontot kell összegyűjteni a távoli helyekről. A játék tehát kvázi ösztönöz arra, hogy fedezzünk fel, illetve hogy távoli országokat ismerjünk meg. Egyébként itt ebben a korszakban nyílik ki a világ, tehát nagyobb is lesz a térkép a felfedezések korában. Annak érdekében, hogy az egységeket egyáltalán ki tudjuk vinni a nyílt vízre, és fel tudjuk fedezni az új világot, fel kell fedeznünk a térképészetet, vagyis a kartográfiát, azonban ez még nem azt fogja jelenteni, hogy a hajóink nem fognak sérülni a mély óceánon, vagyis a nyílt vizeken, a Deep Oceanon. Ez nagyon fontos, tehát amikor el fogom küldeni a hajókat, még az elején sérülni fognak, és majd utána fokozatosan az újabb technológiákkal és az újabb hajókkal lehet azt elérni, hogy egy idő után már sértetlenül tudjanak átjutni a nagy vizeken. De addig, amíg fel nem fedezzük a térképészetet, eleve nem is enged kijutni a nagy vizekre. Következő a katonai út, itt ugyanezt kell gyakorlatilag megcsinálni, aztán majd a későbbiekben fog ez megváltozni, létre kell hozni egy új települést, távoli vidékeken, ami azt jelenti, hogy másik földrészen, illetve utána majd jönnek még további küldetések, ezt is bepipálom, és végül a felvilágosodás. Itt első körben azt kéne elérni, hogy felfedezzük az oktatást, illetve 4 specialistánk legyen. Ez viszonylag egyszerűnek hangzik. Hogy ezek megvannak, ezek után megnézzük, mielőtt bármibe kezdenénk, a nemzetek rangsorát. Ugye itt lehet látni, hogy mi az, ami lényeges, ezekkel kapcsolatosan kell majd a különböző pontokat összegyűjteni. Én most próbálok rámenni mindenképpen a kincsvadász flottára, vagy kincses flottára, mert ez az, ami új játékmechanikaként került be a Civilization 7-be, és ez nem biztos, hogy mindenkinek érthető egyébként, hogy hogyan működik. Itt látható, hogy mennyi legacy, vagyis örökségpontunk van, ezek már az előző korszakból származnak, ezeket majd itt el fogjuk tudni költeni. Ezek után pedig nézzük az örökségpontok elköltését. Megkezdődik a felfedezések kora, amely 2 új játékmechanikát hoz magával, egyrésztről az új világ felfedezését, és ebből következően a kincses flottákat, vagy kincsvadász flottákat, másrésztről pedig a vallást.
Ami egyébként egy nagyon érdekes kezdeményezés, hiszen vallások gyakorlatilag már az antik korban is voltak, de nem ebben a játékban. Itt ezt most mesterségesen szétválasztották. Ez mondjuk azzal megvédhető, hogy világvallások azok valóban csak a középkorban alakultak ki. Ugye még mielőtt a kereszténység világvallás lett, az iszlámot már nagyon sokan követték, nagy valószínűséggel mi is az iszlám vallást fogjuk megalapítani, bár ez igazából teljesen mindegy, hogy ha én most az Abbaszid dinasztia élén állok, tehát az arabokkal leszek tulajdonképpen, hogy milyen vallást alapítok, nem a vallásnak a neve a lényeg, hanem majd az, hogy ehhez kapcsolódóan milyen jellemzőket veszünk föl. Itt látható tehát, hogy mennyi pontot lehet elkölteni, és ez nagyon fontos, hogy okosan költsük el, mert ez meghatározó. Minden korszak elején el kell költeni ezeket az örökségpontokat, következőképpen néznek ki ezek. Ez a wide, vagyis a Joker örökségpont, ez gyakorlatilag bármire költhetjük, amire akarjuk. Ezt csak tudományos fejlesztésekre, ezt csak kulturális, ebből van kettőnk, ezt csak katonai fejlesztésre, és ezt csak gazdasági fejlesztés, és akár játékonként is változhat, hogy éppen mit ad fel a játék. Itt vannak a különböző attribútum pontok, amellyel majd a vezetőnek az egyes képességeit lehet fejleszteni. Egy ilyen ponttal egy képességét, bár van olyan képesség, amely akár 2 pontba is kerülhet. Következő a kulturális vonal. Itt választhatunk, hogy olyat szeretnénk, ami 2 pontot ér rögtön, vagy olyat, ami csak 1-et. Én most azt választanám, hogy kérek inkább egy diplomata hozzájárulási pontot, illetve egy kulturális hozzájárulási pontot. Ezekkel a hozzájárulási pontokkal, attribute point-tal lehet majd fejleszteni a vezért, a vezetőt, Ibn Batutát. Ez például jó lehet, nem tudom, hogy most mennyi kereskedő útvonalam van. Minden egyes kereskedő útvonal, amit az antikvitásban hoztunk létre, az 5-tel több aranyat jelent. Jó, ezt erre el is költjük. Kérek szépen még egy tudományos hozzájárulási pontot, illetve meg lehet változtatni a főváros. Na mostan, kérem szépen. Itt érdemes okosan dönteni, és miután terjeszkedő birodalomról van szó, ezért érdemes egy tengerparti várost választani. Pillanat, és meg is nézem, mind a 2 tengerparti város, tehát mind a 2 irányba elindulhatunk. Harran és Kusa is eléggé fejlett, és ráadásul mind a 2-en ugyanolyan közel vagyunk a határhoz, viszont Xerxes az annyira jóban nincsen velünk, elképzelhető, hogy hadat fog üzenni, tehát Kusát meg kell erősítenünk. Viszont ebből következően az egy jó dolog lenne, ha Trunktrekkel tudnánk akár egy szövetséget kötni, és akkor így Harrant fogom választani az új fővárosnak. És akkor mindjárt fejlesztjük a vezért is. Itt ugye 5 tulajdonságát is tudjuk fejleszteni, ez elég egyértelmű, hogy egyel több kultúrát szeretnék minden egyes korszakban, a palota és a városházák után. Ez is fontos lenne, hogy mindenki egy kicsit boldogabb legyen, különösen azért, mert a korszak második felében majd minden lesz csak boldog, nem? Ez már itt megvan, 10%-kal többet fog növekedni a város, mivel a specialisták az amúgy is egy követelménye a játéknak, illetve egy lehetséges elérendő cél, ezért ez is jöhet. 25%-át az ennivalónak vissza fogjuk kapni, amikor a város azáltal növekszik, hogy specialistát adtunk hozzá. Itt látható még a militarista vonal. Nekem van egy olyan érzésem, hogy mi fogunk településeket elfoglalni. Ez most csak megérzés,
de ezt én itt kiválasztom, és rögtön kiválasztom ezt is, hogy egyel több települést tudjak alapítani. A felfedezések korában ez egyébként erősen tanácsolható, hogyha van olyan technológia, vagy van olyan lehetőség, amellyel lehet kiterjeszteni a megalapítható települések számát, akkor azzal éljetek, mert ez ugye azt jelenti, hogy az új világban rögtön 3 települést is tudok pluszban alapítani. És végül itt van a tudományos vonal, a palota és minden városháza után koronként, korszakonként egyel több tudást fogok kapni. És ez ennyi, ezt el is költöttük. Ki lehet osztani a különböző erőforrásokat, most akkor a Harranból Bagdaddá avanzsált város fogja ezt megkapni. Kezdjük el fejleszteni a hadsereget, mert az is fog kelleni, és természetesen a kartográfiával indítunk, hogy minél előbb tudjuk fölfedezni az új világot, illetve a Pietával, mert ezt pedig célként jelölte meg nekünk a játék. Ezáltal 20%-kal több termelést kapunk minden egyes túlépítésre, illetve a megerősített kerületekben 3-mal nagyobb lesz az erősségünk, valamint templomot is tudunk építeni, és a templom építés az egyenes utat jelent majd a valláshoz. És vannak nekünk még különböző policyink, vagyis rendeleteink, vagy rendelkezéseink, lehet utasításnak is nevezni, teljesen mindegy. Egyrésztről legyen több pénzünk, másrésztről pedig jöhet ez, hogy gyorsabban tudjuk fejleszteni a hadsereget. És pénzünk pedig eléggé bőven van, úgyhogy akkor ezzel indítunk, hogy Bagdadot jó ki fogjuk tömni. Egy ilyen kogot már megépítek, a Settlers még nem kell, de a Swordsman már jöhet, amennyiben engedi. Egyelőre világcsodát azt még nem tudok, és jöhet még egy ilyen fafeldolgozószerűség is. Itt található a hadvezérünk, ami még fontos, hogy a felfedezések korában bizonyos egységek fel fognak fejlődni, tehát itt már rögtön kardos embert látunk, az Archer helyett pedig Heavy Archer-t, és ezt a későbbiekben majd még lehet fokozni. Én egyébként most ővele kivonulnék ide, és akkor megpróbálnék Trunk-Trekkel valamilyen fajta megegyezést kötni. Cseréljünk is rögtön szerintem térképet, ez egy speciális tulajdonsága a perzsáknak, illetve megerősíthetjük a kereskedelmet is. És egyelőre még nem tudunk kimenni a nyílt óceánra, tehát mutatja is, hogy nem tudnánk, ha akarnánk se. És ez mindaddig így lesz, amíg föl nem fedezzük a térképészetet. Következő kör rögtön jelezte, hogy Párszában alacsony a boldogság, akkor ez azt jelenti, hogy nektek majd kell adni valamilyen olyan épületet, ami növelni fogja a boldogságot. Válasszunk államformát. Mivel rámennék a felfedezésekre, ezért a feudális monarchiát választanám, bár kétségtelenül az is jó lenne, hogy 20%-kal több aranyat kapok, de most szerintem talán ez az, amivel föl tudjuk fejleszteni a hadsereget, illetve a tengerészetet is. Jó lenne fölkészíteni a sereget, mire ki tudunk menni a nyílt óceánra. De ez még nem most lesz, illetve ami még nekem kéne, és nagyon is kéne, az az, hogy minél gyorsabban jussak tudománypontokhoz. Itt lehajózunk, de gyakorlatilag sok mindent nem fogunk találni. Tehát jó lenne majd ezt a Janed Nagarit behúzni, de ez még kérdéses, hogy hogyan lesz. Még 9 kör, hogy kifejlesszük a térképészetet,
addig azért itt körbe tudunk nézegetni, mi a helyzet. Illetve, ami majd fontos lesz, hogy legyen nekünk egy tengeri hadvezérünk is. Itt idáig tudunk felhajózni, és nem tovább. Már itt is látszik, hogy ugyan nincsen kint a nyílt óceánon, de úgy tűnik, hogy ki tudunk menni. Igen, a koggal ki tudunk menni a nyílt óceánra, az egyéb egységekkel csak akkor fogunk tudni kimenni, hogyha a térképészetet fölfedezzük. Itt viszont már látszik, hogy itt van a következő part, úgyhogy ezt meg fogjuk tudni oldani. Szerintem már rögtön jöhet egy Settlers is, illetve a Mamluk is ide jöhet. Valószínűleg egy egész hadsereggel fogok átvonulni majd az új világba. Igen, ez a kog szegényke sokat fog sérülni, de mindjárt oda tudunk érni az új világba. Természetesen egyébként ezt meg lehet oldani úgy is, hogyha közelben vannak szigetek, hogy akkor kevesebbet megyünk a nyílt óceánon. Így is megvan a veszélye, hogy őkelme el fog égni, de talán itt már nem annyira sikerülni fog, de itt látható, hogy a katonai egység az még nem tud kimenni a nyílt óceánra. A kog már igen. És itt is van az új világ. Itt rögtön lehet látni, hogy fűszer található. A fűszer az azért jó, mert ez egy új világbeli nyersanyag, tehát ezzel majd kincses flottát fogunk tudni kreálni. És egyelőre te még várjál addig szépen, amíg odáig nem jutunk, hogy át tudunk menni. Itt már látszik, hogy nem sérül a hajó, most már meg is lehet őt gyógyítani, és ide tudunk majd átmenni 3 kör múlva. A többi várost is lehetne azért fejleszteni, mert nem árt neki, különösen, hogyha pénzünk van rá. Ez egyelőre egy eléggé szomorú város. Kiáradt a vörös folyó. Kis természeti katasztrófa, felfedeztük a Pietát, innentől kezdve tudunk templomot építeni és vallást alapítani. És 2 hozzájárulási pontot kaptunk ezáltal. Annak érdekében, hogy hatékonyabb legyen a kereskedelem, föl kell fedeznünk a közgazdaságtant. Ez 30%-kal meg tudja gyorsítani a tengeri egységeknek az építését, illetve kereskedőt is tudunk ezáltal létrehozni. Közben azért kaptunk egy kis villámcsapást is a nyakunkba. És most van az, hogy minden támogató és civil egység keresztül tud menni a mélytengereken. A következő, amit felfedezhetnénk, hogy a katonasággal se legyen baj, ez a machinery, nem csak azért, mert több hasznos épületet, például az őrlőmalmot és a fűrészüzemet is kapjuk vele, hanem azért, mert akkor tudunk katapultot is építeni. Jöhet a templom ide Bagdadba, és akkor elindulhatunk az új világba, meghódítani azt. Szegény, ez is elég hevenyészet állapotban van, ez már kezd meggyógyulgatni. Ezek ugye mind sérülni fognak itt, de hogyha van velük egy hadvezér, akkor ő mint támogató egység, az segíthet abban, hogy kevésbé sérüljenek, legalábbis így vettem észre, és akkor itt elkezdünk ebbe az irányba menni. Kijavítjuk azokat a dolgokat, amiket a természeti katasztrófa okozott, illetve akár rögtön fölhúzhatunk egy templomot is, és adhatunk neki egy specializációt, például mondjuk ez a Hubtown, ez nagyon jó, minden egyes település, ami kapcsolódik ehhez a városhoz, az 2-vel több influence-t fog adni, és mivel 2 város kapcsolódik, ezért már is 4-jel több influence-ünk van. Amint megépítettük, a templomot tudunk is vallást alapítani.
hát akkor most csak ragaszkodnék az iszlámhoz, ha már az még szabadon elérhető. Nézzük, hogy milyen igéket, illetve hitbéli jellemzőket lehet választani. Ezek a hitbéli jellemzők gyakorlatilag mind ahhoz kapcsolódnak, hogy valamilyen ereklyét tudunk szerezni. Jó kérdés, hogy itt melyiket kéne választani. Szerintem válasszuk ezt, mert hogy még nincsen sok település a környéken, és a 10-es szintet viszonylag könnyen el fogják érni, illetve választhatunk egy másik hitbéli jellemzőt is. Na ez már egyébként sokkal hasznosabb. Szerintem most az legyen, hogy a pénz mellett kultúrával is tömjük ki magunkat rendesen, tehát minden egyes település, amely követni fogja a mi vallásunkat, az 4-jel több kultúrát fog adni. Most van 72, és el fog kezdeni az iszlám terjedni, de ehhez misszionáriusokat is kell nekünk csinálni. Tulajdonképpen ezeket meg is vehetjük. A Civilization 6-hoz képest az talán egy lényeges változás, hogy jóval lassabban tud terjedni a vallás, tehát ez azt fogja jelenteni, hogy nekünk bizony el kell menni a saját településeinkhez mind, és meg kell őket sorban téríteni. A Civ 6-ban azért ez könnyebben ment, a saját települések tekintetében mindenképpen. Válasszunk a feudális monarchiának egy kedvező tulajdonságot. Most ez jó lesz nekünk, hogy 20-szal több ennivalót kapunk, és akkor válasszuk ezt, ha esetleg háborúskodni kéne. Reméljük, hogy nem kell, de soha nem lehet tudni. És mehet a nagyüzemi templomépítés, mert abból fogunk tudni valamit kezdeni. Miután Trunktrekkel eléggé jóban vagyunk, ezért én ezt fel is fejleszteném várossá. Abban a pillanatban, hogy valamit felfejlesztünk várossá, abban a pillanatban már nem csak pénzzel tudjuk megvenni a különböző épületeket és egységeket, hanem meg is tudjuk építeni, illetve a különböző nyersanyagokat is ki tudjuk osztani. Párszám, mivel eléggé boldogtalan volt, ezért keresnék valami olyan nyersanyagot, hogyha lenne, ami által boldogabbak lennének, de úgy látom, hogy ilyen nincsen, úgyhogy ezt majd még akkor át kell gondolni, viszont Bagdadtól ezt el lehet venni, Párszának pedig oda lehet adni, és akkor ezáltal 3-mal több nyersanyagot tudunk majd neki szerezni. Továbbá, amint kifejlesztettük a közgazdaságtant, abban a pillanatban mehetnek is a kereskedők. Látható, hogy már is megugrott a kultúra, meg 87-et kapunk minden körbe. Nézzük, mit akarunk építeni, mondjuk misszionáriust, mert szeretném itt az egész környéken elterjeszteni a vallást. Senkinek nincsen még vallása, úgyhogy itt most az iszlámot azt nagyon ki fogjuk terjeszteni. Közben remélhetőleg ez a telepes is megúszza, hű, ők nagyon hevenyészet állapotban vannak, ez nem biztos, hogy jó ötlet volt erre jönni. De apa, lehet, hogy jobb lenne, ha visszafordulnátok, mert ha itt ez elveszik, akkor igen komolyan agyvérzést fogok kapni. Így játék közepén. De hát ez benne van. Ez tényleg egy olyan játék, amit hosszú 100 órákon keresztül is lehet játszani, és még mindig lesznek benne meglepetések. Mondják persze, hogy nem az igazi, meg nem olyan, mint a Civilization 6. Én azt mondom, hogy anno a Civ 6-ot is elég sokat támadták, például a kinézete miatt, a Civ 5-öt meg amiatt támadták, mert már nem volt hozzá kézikönyv. Úgy képzeljétek el, hogy a Civ 4-hez egyébként még nekem mai napig megvan, több mint 100 oldalas nagy kézikönyv van, hát nem annyira nagy, mert az már csak egy A5-ös volt, de azt jó volt azért úgy olvasgatni. Most már ilyen manuál az nincsen, csak legfeljebb elektronikus formában érhető el.
de minden Civilization volt, amit valamivel támadtak. Én azt mondom, hogy ez nem egy félkész, ez egy háromnegyed kész játék, de hétről hétre, hónapról hónapra fejlesztik, javítgatják, tehát én abszolút nem aggódok amiatt, hogy nem fog ez fölzárkózni a többi Civilizationhöz. 29 maradt, hát menjél vissza, oho. Himiko kémked utánunk, na megállj. Én is tudok ám kémkedni, például el tudok lopni tőle technológiát, meg is fogom tenni. Meg kis disznósajt vagy. Még nem elég jó ahhoz a kapcsolatunk, hogy tudjunk szövetséget alapítani, de nagyon rajta vagyok az ügyön. Illetve azon is rajta kéne lenni, hogy egy városállammal jóban legyünk. Itt ezt lehetne, de 340 influence kell hozzá. Mi a helyzet Kijevvel? Ehhez is 340 influence kell, és mindegyik máshoz is, úgyhogy föl van adva a lecke. A városállamokkal való szövetség az azért jó, mert extra előnyöket fog jelenteni, ráadásul ezek közül az előnyök közül választani is lehet. Jöhet egy ilyen halászfaluszerűség, a misszionárius próbálja meg átmenni, ő pedig úgy tűnik, hogy már át fog érni. Hát még egyszer levon belőle, csak megúsztuk a dolgot, ővele már megúsztuk, úgy tűnik. 2 települést is lehet alapítani, ami azért lenne jó, mert akkor Bagdad részéről még csapathatnánk még egy settlers-t. Hát elnyelte őket a tenger, basszus kulcs. Jó, hát ilyen ez a pop szakma. Teológia, az nagyon jó lenne, hogyha kifejlesztenék, mert még egy pótlólagos jellemzőt föl lehetne venni a valláshoz. Autoritást, illetve az inspirációt ajánlja, szerintem kezdjünk a teológiával, és azt mondja, hogy Pataliputrával tudunk kereskedni. Kusza, kereskedjen Pataliputrával. Nem igazán szeret minket Xerxes, de most ez nem igazán tud érdekelni. Alapítsuk meg az új települést, ezzel sikerült kioldani az orosz civilizációt. És akkor el tudunk kezdeni építkezni mindenképpen a biztonságra, menjünk rá, utána pedig majd erre a halász részre. Itt, hogyha ezt belőjük, akkor már is van egy olyan nyersanyagunk, ami új világbeli, de ez még nem azt jelenti, hogy rögtön a kincses flották is útnak tudnak indulni. A kincses flották majd akkor indulnak útnak, hogyha a shipbuilding, vagyis a hajóépítést fedeztük fel, amelyhez előbb pedig ki kell fejlesztenünk a feudalizmust, illetve a heraldikát, vagyis a címertant. Itt fölfedeztünk egy új kontinenst, amit Ázsiának nevezünk el, közben ki tudjuk terjeszteni itt ezt az új várost. Most egyelőre semmit nem tudunk csinálni, mert nincs elég pénzünk. Itt igazából te egyébként azért körbe mehetsz megnézni, hogy mi a helyzet, és a kogok is elkezdhetnek nézelődni. Úgy tűnik ez egyébként nem egy új földrész, csak egy nagyobb sziget. Viszont elég sok értékes dologgal. Tudunk elkezdeni haverkodni a településekkel, Onondagával kezdjük, nincs is még más riválisunk ebben a történetben. 30 kör múlva, ez jó sok, a helytartói leszünk ennek a városállamnak. Egyértelműen a tudomány busztot választom. Kastélyok mindenképpen, legyen erős hadseregünk. Ez fontos. Illetve ez a
halászfalu, és föl kéne fedezni a hajóépítészetet is. Na most a hajóépítéssel az a probléma, hogy ez itt már erősen a korszak közepén van, tehát majd úgy kell ügyeskedni, hogy minél előbb eljussunk ide, de hát azért addig is még elég sok víz le fog folyni a Dunán, mire ide el fogunk tudni jutni. Itt viszonylag védve vagyunk egyébként Trunk Trek által, és elkezdem akkor megtéríteni ezeket a településeket. Elsőként Trunk Trekéket. Itt van egy mamluk, ezzel szépen visszavágtathatunk. Ide is el lehet hozni az iszlámot. Ez egy jó nagy kulturális boostot fog jelenteni, és ide kéne kiterjeszkedni, mert ez is új világbeli nyersanyag. Most létre tudjuk hozni Pataliputrával a kereskedelmi útvonalat, ami által rögtön 3 új nyersanyagot is fogunk kapni. Ez mehet Bagdadba, illetve Párszába, és még itt Lingapúrának is ki lehet terjeszteni a lehetőségeit. Jöhet a következő, kereskedő, és hát ezt addig kell nyomatni, amíg van lehetőség kereskedni. Ez ilyen egyszerű tulajdonképpen, mert hogy pénz is van belőle, meg nyersanyag is. Luxuscikk, ugye. Rómát lenne a legjobb megszerezni, de gyakorlatilag itt bármelyik szóba jöhet, amelyik zölden világít. Ami piros, az nem, mert az vagy túlságosan messze van, vagy nem vagyunk olyan viszonyban az illető országgal, hogy ott lehessen bármit kezdeni. Indrapurához menjünk akkor, és a misszionáriussal is. Ez akkor gyakorlatilag egy ekkora sziget. Nem túlságosan nagy, viszont itt vannak még szigetek. Plusz egyébként, hogyha jól látom, itt talán van egy begyűjthető nyersanyag is. Jöhet a templom Párszába, már csak azért is, hogy ne legyenek boldogtalanok. Én mindig a legnagyobb értéket szoktam megcélozni, hogyha csak egy jellemzőt lehet fejleszteni, akkor különösen, de ha mondjuk itt az lenne, hogy 5-ös, de fejleszt még 2 kultúrát is, akkor könnyen lehet, hogy azt választanám. Ide megpróbálhatunk beterjeszkedni, Kog is meggyógyulhat, Augustus pedig intenzíven alakítja ki velünk a kereskedelmi kapcsolatokat, ami nem feltétlenül rossz, de biztos, hogy másra még nem lenne hajlandó. Viszont mi bőszen terjeszthetjük az iszlámot. Jöhet a kultúra, különösen azért, mert szeretnék gipszet is szerezni ebből a településből. Itt ezt egyébként ki tudjuk fosztani. Most a pénzt fogom kérni, és akkor ide tudunk majd alapítani egy várost. Egy újabb hitbéli jellemzőt vagy igét lehet hozzáadni a valláshoz, és egy erekjét is kapni fogok. Jöhet a tudás, az mindenképpen ki tudjuk terjeszteni Kúsza városát. Mi az, ami nincsen nektek? Boldogság. Akkor adok nektek boldogságot. Illetve, mivel a specialista az egy cél a játékban, akkor jöhetnek a specialisták is. Azt nézem, hogy talán itt járunk a legjobban, mert majdnem nullszaldósra tudjuk így kihozni az élelmet is. Ugye másféllel többet termel, de 2-t el is vesz, tehát akkor csak felet vesztünk, míg mindenhol máshol 2-t vesztenénk. A lakosság hangulatának ez valami miatt nem kedvez, de hát ez a legkevesebb. És már Xerxes is kémkedett ellenünk, na nem baj, akkor próbáljuk meg ellopni
a kormányzati titkokat. Tudunk még egy hitbéli jellemzőt választani. Abszolút azt mondanám, hogy mivel sok várossal tudunk kereskedelmi kapcsolatot létrehozni, ezért ez is lehet, illetve még ez meggondolandó, hogy minden egyes olyan egység, amelyet beraktunk a hajóba, az egyel több mozgást kap. Mind a kettő meggondolandó. Most mondjuk nem raktam be őket hajóba, pedig azt is lehetett volna. Nem baj, majd azt is meg fogom mutatni. Szerintem ezt a Davachot fogom választani. Amikor kereskedelmi útvonalat létesítek bármilyen településsel, akkor az automatikusan az én vallásomat fogja fölvenni. Nem ártana most már világcsodákat is elkezdeni építeni, úgyhogy az inspirációt fogom választani. 10%-kal többet fog ez jelenteni a világcsodák szempontjából, illetve ha sikerül valamilyen nagyobb művet, festményt, írományt, stb. Elhelyeznem, az 2-vel több kultúrát fog adni. Jöhetnek ide is a kereskedők, illetve ide egy katapult, valamint szerintem ezt is fölfejleszthetjük most már várossá. És innentől kezdve itt is tudni fogunk építkezni. A növekedés érdekében jöhet egy halászfalu. Te itt teljesen jó vagy, maradjál is itt. Lehet, hogy megpróbálok a Settlers elébe menni. Ennek a kognak. Hol van a Settlers-öm? Jó lenne tudni, hogy hol van. Itt is van egy lehetőség. Megvédjük a halakat a madaraktól, akkor ez egy erőforrássá változik. Sikerült egy nagy művet létrehozni, és ezt el is helyezték a bagdadi palotában. Itt a Settlers-öm. Hát Himiko ugyan felfedezte, hogy kémkedtem utána, de 99 tudást nyertem ezzel. A Civilization 7-ben szerintem a kémkedés még fontosabb, mint a Civ 6-ban, mert sok mindent lehet vele elérni. Versenyelőny tulajdonképpen, jó. Mert szerintem hozzunk létre itt egy hadvezért is, csak ez rengeteg idő lesz. Te meggyógyulhatsz, te maradhatsz itt, és akkor mehetünk is tovább. Szegény Kog is sérült, de itt még én el tudok úgy lavírozni, hogy át tudjak érni. Ők most 285 kultúrát kaptak ezzel, hogy kémkedtek utánam. Jöhet az asztronómia. Ez amúgy is cél, hogy fölfedezzük. 4-el több influencet fogok kapni, 3-mal több tudást és 2-vel több termelés minden egyes egyedi fejlesztésre az adott településen. Ezt viszont füves földes területen kell megépíteni. Obszervatórium, illetve még a Serpent Mound világcsodát is megépíthetem. Kaptunk némi jádét, akkor ezt Bagdadba lőjük be. Az az érdekes egyébként, hogy mind Bagdad, mind Párszá arany szempontjából eléggé gyengén muzsikál. Éppen csak ki tudjuk hozni nullszaldósra. Sikerült kioldani a sziámi civilizációt azzal, hogy 4 templomunk van. Na, az biztos, hogy te nem fogsz ide jönni. Az tuti. Hiába vagyunk nagy haverok, akkor se. Ide be kell terjeszkedni, azt csókolom. Te meg ide gyere, és akkor nem tudja ide betenni a mocskos kis lábát. Építsünk egy börtönt. Nem csak a termelés, hanem az influence szempontjából is jó lesz. Illetve most már jöhetnek a középkori falak is. Bagdadból a kereskedő
Ide te beterjeszkedtél? Na, az anyádat. Nem baj, megtérítelek. Úgy fogunk most játszani. És téged is megtérítelek, de itt a hagyományos térítés fog kelleni, mert hogy Xerxesszel mindenben vagyunk, csak jó viszonyban nem. Jöhet a gipsz, és ezt pedig gyakorlatilag bárhová be tudom rakni. Lingapurához fogom berakni. Térítsük meg Risillát is. Meg is érdemlitek. És hozzunk létre Phum-Snee-jel is egy kereskedelmi útvonalat, ami által rögtön fel is vette az iszlámot. Ez nagyon jó lesz, mert ezáltal 5-tel több boldogságot fognak kapni. Párszának mehet rögtön az első a festékből, és Lingapurának a másik. Igazából mindegy, mert Lingapura és Bagdad nagyjából azonos boldogsággal bír. Te pedig most már siessél, légy szíves. Gyakorlatilag itt az északi részen már mindenhol követik az iszlámot, kivéve Bagdadban. Ez vicces. De nem tudnék én itt egy misszionárius létrehozni, és akkor nem kéne itt rohangálni. Gyere te inkább ide le, te pedig itt úgyis tudsz majd téríteni. Lingapurából megnézzük, hogy hova lehet menni. Ezekre a településekre hiába vagyunk Trunktrekkel jóban, nem, de ha fejlesztjük a kereskedelmi kapcsolatokat, akkor már is zölden jelennek meg, és akkor innentől kezdve csak azt kell eldönteni, hogy hova szeretnénk terjeszkedni. Ezek az elefántok itt nagyon jók lesznek, úgyhogy irány Yasodharapura. Hát előbb-utóbb ezeket a neveket is megtanulja az ember kimondani. Megint tudunk választani egy boostot, most már a termelési boostot választom, és az evangélizmust, mert ez azt jelenti, hogy a civil egységek, beleértve a settlers-ök is többet tudnak mozogni. Na, végre itt van Bagdadban is az iszlám. Már éppen ideje volt, és akkor most mindenhol elterjesztjük dicső vallásunkat, illetve majd még ide is kell menni. Akkor lehet, hogy te kezdjed csak itt. Jöhet egy újabb kereskedelmi útvonal. Kapunk egy Joker hozzájárulási pontot, és építsünk egy világcsodát. Adom Lingapurának az elefánikat, meg adom Bagdadnak. Hoppá, hoppá! Tornádó család. Itt pedig bejöttek a keresztények. Na megálljatok. Mindjárt jön nektek még a missziós pap. Azt kipucolja onnét a dolgokat. Mert nekem viszont pénzem van. De akkor ez azt jelenti, hogy egy újabb vallás született, úgyhogy innentől kezdve már nem tudunk olyan szabadon garázdálkodni. Ez a Kalam, ez valószínűleg, hogy Trunktreknek a speciális hajója. Gyere ide vissza, mert ha te is elégsz, akkor hülyét kapok. Pedig benne van. Nagyon is benne van. Valószínű, hogy az kéne egyébként, hogy majd őt is fölfejleszteni várossá, de ez nem olcsó mulatság, viszont ha ez meg lesz, akkor meg könnyebben tudunk majd az új világba várost alapítani, nem kell állandóan átjárkálni. Jó. Mehetsz vissza erre Gordion felé. Az lenne a lényeg, hogy minél több város kövesse a mi vallásunkat. Ez a reformáció is jó lenne, mert aranyat, tudást, kultúrát jelenthet. Amikor azt mondom, hogy jelenthet, az azt jelenti, hogy ezeket a tollas
jelzésű dolgokat, ezeket különbe kell majd később aktiválni, ami miatt viszont még jó lehet, hogy meg tudjuk célozni valamelyik települést, és az áttér a mi vallásunkra. A society, vagyis a társadalom, az is jó lehet, egy kultúrával és egy boldogsággal többet fog adni, akkor, hogyha valami olyan épület mellett vagyunk, ami amúgy is kultúrát, illetve boldogságot ad, de talán maradjunk a merkantilizmusnál, mert az világcsodát is fog adni. That's it. És menjünk rá az influence-re is, meg a termelékenységre is. Sikerült átjutni, szerencsére. Most az kérdés, hogy miért nem tudjuk őket megtéríteni, vagy visszatéríteni a helyes útra. Akkor azért nem, mert hogy ez egy szent város lett közben. Az nagyon-nagyon nem jó, hogyha itt alapították meg a katolikus vallást, mert akkor ezt elterjeszthetik máshová is. Közben viszont őt már fel tudjuk fejleszteni. Számszeríjásszá. Őket még nem. De lehet még vallást terjeszteni. És akkor most megalapítjuk Makkát, a következő településünket, ahol rögtön kis választjuk a halat, mint erőforrást, illetve be is ízítunk egy ilyen számszeríjászt. Csak a biztonság kedvéért. Sikerült elérni a csillagászatot, és akkor most nézzük meg, hogy mit kéne még elérnünk. Itt még sehol nem tartunk, de itt már valamit elkezdtünk. Nézzük meg, mi a legrövidebb út a shipbuildinghez. Én úgy látom, hogy a feudalizmus az egyik, és ez még, amivel a lovagokat lehet kifejleszteni, illetve a mamlukokat. Úgyhogy akkor most feudalizmus, és akkor tudunk majd kincses flottákat létrehozni. Hát nézzük meg, hogy mi történik. Kicsit megsérül a csórika, de mindjárt meg fog gyógyulni. Viszont ezáltal kaját szereztünk, nem is keveset. Menjünk tovább, és próbáljuk meg Xerxeshez is elvinni a vallást. Az iszlámot. Még egy várost tudunk alapítani. Ezt egyébként akár itt is megtehetnénk, de most nagyon rá akarok menni az új világbeli településekre. Te menjél szépen vissza, mert akkor meggyógyulsz, és utána fedezhetsz majd fel. Itt például cukor van, ez is majd kincses flottákat fog jelenteni, meg a teja is. Úgyhogy ez egyébként egy elég gazdag település tud lenni ez a Makka, csak ki kell terjeszteni majd a határokat. Úgyhogy értelemszerűen erre fogunk elindulni. Nagyon más már egyébként nem is lehet. Ez egy elég csúnya fintora a sorsnak, hogyha Vatikánt átállítjuk az iszlám vallásra, ha át tudjuk, majd mindjárt ki fog derülni. Mi kéne nekem még? Pénz az mindenképpen, az mindig jól jön. Lehet még flottát is csinálni. Ja nem, lehet világcsodát csinálni. Áj. Akkor szerintem mondjuk ez a Haleo Kave. Ez mehet. A mamlukkal meg visszabaktatok. És nem tud Vatikán iszlám lenni. Pedig hát érdekes lett volna. Nem baj, itt van Kósa, vagy Kósa. Nyomassuk még a kereskedőket. És egyre több
város tudunk így megtéríteni, ami egyáltalán nem baj. Ide kellene nekem még egy parancsnok, aztán majd egyébként lehet ilyen hajóparancsnokot is készíteni, ezt meg is tesszük, mert akkor ide is be lehet majd a hajókat rakni. Gyakorlatilag a tengeri parancsnok is hasonlóan fog működni, mint a szárazföldi. Plenty of money maketh generally things dear, and scarcity of money maketh likewise generally things good cheap. A Tomb of Askiát lehet ezáltal megépíteni. Na, terjesszük még ki a fennhatóságunkat. Ja, ez már K volt, na akkor ezt erre kellett volna. Nem baj. Xerxes felfedezte, hogy kémkedünk utána, hát Istenem. Ezzel nem nagyon tudok mit csinálni. Jó, jöhet reformáció. Még azért nagyon a középkor elején vagyunk, mert még csak 20%-ot teljesítettük ebből. És a hal is egy bónusz erőforrás, de az a baj, hogy úgy tűnik, hogy nem tudjuk ezt hazaküldeni az új világba. Azt mondja, hogy nincsen kereskedelmi útvonal a kettő között, vagy nem biztonságosan tud hazajutni. Kezdjünk el akkor itt bőszen majd hajókat gyártani, és megpróbálunk erre is elindulni, hát ha erre is van érdekeltség. Újabb várost állítunk át, legalábbis félig az iszlám irányába, és újabb specialista, amely játéknak egy célja is, még 2 kell elhelyezni legalább. Most már elindulhat újra Számszeriász, és úgy tűnik, hogy ezt teljesen át tudjuk állítani a mi vallásunkra. Fejlesszük egy kicsit a tudományokat is. Itt ma olyan nagyon sok babér nem teremne, bár ez a Madrid, ez ilyen gyenge pontnak tűnik. Az igazán jó, az Rómával lenne kereskedelmi útvonalat létrehozni. Aha, tehát hogy így lehet, hogy tengeren keresztül. Na jó, akkor próbáljuk meg. Nem is sejti, hogy én ezt miért csinálom, hogy áttérjen az én vallásomra. Találkoztunk egy új civilizációval. A franciákkal. Barátságos fogadtatás. Cseréljünk egy térképet. Hadd lássam, amit te is látsz. Na ez a nagy méreg, amikor ide beterjeszkedik valamelyik. Nagyon nem leszünk jóban. Tudunk tovább terjeszkedni. De ez nem jó. Ezt legalább meg kéne szerezni, mint egzotikus erőforrást. Biztos, hogy meg is lehet erősíteni itt mindenkinek a védelmét. És templom is mehet oda, sőt, mindjárt föl fogom fejleszteni várossá. Ez, hogyha valami pirosan jelenik meg, ez azt hiszem, hogy azt jelenti, hogy gyengébben van jelen, mint ami nem pirosan jelenik meg. Tehát most nem sikerült az iszlámot elterjeszteni, de gyengítettük az ő vallását. Ez ugye már ismerős lehet a Civ 6-ból. Megvan a reformáció. Egy kulturális hozzájárulási pont. És ezt el is tudom költeni. Például, hogy gyorsabban tudjuk a világcsodákat létrehozni. Plusz még van 2 pontom, még azt is el tudom költeni. Hát hogy ne tudnám. Például a világcsoda még plusz 10 kultúrát is jelentsen, és például még ez jó lesz. 50%-kal több influencet fogok kapni minden egyes
városnál, amelyikkel haverkodni akarok. Mivel elég fokozott a kémkedés, most már jöhet az autoritás, mert azzal meg fogom kapni a belső elhárítást, vagyis a Counter Spy-t. Fogadót lehet építeni, és egyel több települést tudunk alapítani a feudalizmusnak köszönhetően. Mindenképpen most rámennék a kultúrára. Most már talán ideje lenne, hogy legyen lovagunk is. Meg valami olyan kéne, amiből pénz lehet, de az nincsen. Akkor maradjunk ennél a fogadónál. Itt Almafszét fölfejlesztem várossá. És akkor innentől kezdve akár Settlers is lehet tolni. 12 kör, nem kevés. Megérkezett, nagy vihar verten a KOG. És újabb nyersanyagok, ezúttal Kószából és Rómából. Amely azonnal át is tért az iszlámra. Ezt egyébként egy kicsit így radikálisnak gondolom. Mondhatni túlzásnak, de szerintem majd úgyis vissza fogják téríteni. Ez kizárt dolog, hogy ne. Igen, vannak ilyen elnagyolt dolgok a játékban azért még. Ezt én mondjuk azért simán finomítanám. Ó. Ez nagyon-nagyon rossz. Megépítette helyettem ezt a világcsodát. Na. Kezdelek egyre jobban utálni. Hát akkor marad a Serpent Mound. Nagyon más választás nincsen. Vazallusság, illetve az ellenkémkedés. Xerxes, azt tudjuk, hogy kémkedik, úgyhogy akkor ezt kifejlesztjük. Hogy állunk itt ezzel a városállammal? Nem Kijevben, hanem itt volt egy városállam. Ja, hogy ezt eltörölték a fenébe. Akkor nézzük meg majd Kijevet, tudunk velük haverkodni, de itt úgy tűnik, hogy a másikat azt múlt időbe tették, nagy valószínűséggel a rómaiak. Pársa és hinduizmus, na még mit nem? Visszatérítelek. Jöhet ez a Mavla, mert ezzel is világcsodát lehet építeni. Érdekes, az előző játékomban sokkal bőszebben építettem ezeket a világcsodákat. Sokkal gyorsabban, na mindegy. Reneszánsz 10% boostot fog adni a világcsodákra, és 2 kultúrát minden egyes elhelyezett nagy műért. Új civilizációval találkoztunk. Isabella. Anyukám, te is hogy nézel ki? Fájtlad is milyen. Azt nem mondanám, hogy barátságos, de azért lehet vele dolgozni ezen az ügyön. A Songhai civilizációnak a vezetője. Ez azért érdekes, mert már szerintem több specialistát elhelyeztem, mint 4-et, és még mindig nem adta meg. Visszatérítjük Pársát. Ellopták tőlünk a teológia civiket, és ez Trump-track volt. Kuszában boldogtalanság van. Építünk egy templomot, és már is minden helyre fog állni. Pársát pedig visszaszerezzük. Augustus kedvel minket, és a franciák is. Xerxes meg utál, de
Ez igazából nem annyira lényeges. Know that God has assigned a leader for you. Nomad and city resident. Ez a madrassa, ez nem is világcsoda, hanem ez egy különleges épület. Egy tudományos hozzájárulási pont, és most jöhet a hajóépítés. Ez kell ahhoz, hogy treasure fleetek legyenek. Diplomaták, és akkor a madrassa, mint épület, és több helyre is meg lehet építeni. Akkor tegyünk is úgy, ez egy extra boostot fog jelenteni, illetve ki tudok osztani még egy tudományos pontot is. Mondjuk, hogy gyorsabban épülnek a dolgok, az jó lenne, már csak 3 kör, hogy fölépítsünk egy világcsodát. Nem mondod, hogy hát megint megépítették a világcsodát. Most pedig, hogy már a második világcsoda építésétől ütöttek el, ez most azt hiszem éppen Trunk Track volt, itt következett egy kevéssé diszkrét káromkodás, amit viszont nem vágtam bele a videóba, mert bár tudom, hogy gameplay videóban manapság szinte divat káromkodni, de úgy gondoltam, hogy annak itt nincsen helye, viszont elhihetitek, hogy erre már nem csak azt mondtam, hogy ebugatta. Mindegy, próbáljuk meg akkor innét folytatni a játékot, és próbáljuk meg valamilyen más úton elindulni. És még ezt is behúzták itt, úgyhogy a helyzet az egyáltalán nem jó. Ez jól lecsapott. Erre mondják, hogy a baj nem jár egyedül. Kár, hogy a világcsodát nem lehet megvásárolni. Hát különben... Viszont most jelentős technológiai fölényre tudunk majd szert tenni. Itt meg már sehol nem tudunk beterjeszkedni. Próbáljunk meg már erre elnézni, hogy itt mi van. Hát ha első körben átmegyek ide a másik szigetre. Nagy javítások. 5 kör alatt le is megy mindegyik. És itt már egyre nehezebb terjeszkednie a vallásnak. És ő már hordja is haza a kincses hajókat, de hamarosan már mi is ezt fogjuk. Jött a 2-es számú autoritás, mert most már muszáj lesz valami csodát fölmutatni. Ez egyel több aranyat és boldogságot fog jelenteni minden egyes behozott nyersanyag után. Himiko hadat üzent Xerxesnek. Na, ez egyáltalán nem baj. Viszont nagyon ügyesen kémkednek, ez nem tetszik. Kijevvel most kezdjünk el haverkodni, és próbáljuk meg ezt a haverkodást meggyorsítani. Gyakorlatilag itt, hogyha azt hittük volna, hogy egyedül vagyunk, hát baromira nem. Úgy tűnik, hogy most, hogy már felfedeztük a hajó építészetet, most már mindenfajta nyersanyagot be lehet ide hordatni. Makkát nem változtatnám át várossá. Jöhet a 2-es számú shipbuilding, és akkor innentől kezdve elvileg most már tényleg kell, hogy legyen nekünk kincses flottánk. Ez úgy tűnik, hogy valamilyen
vulkánszerűség. Nagyon nagy jelentősége nincsen. A következő, a Round City, a bástyaváros lesz. Most már tudunk ilyen karrakot is építeni, ez már azért hatékonyabban fog majd közlekedni a tengereken. Várjunk csak! Itt minthogyha lenne valami lehetőség. Gyere csak vissza, hát ha itt igen. Akkor ide beterjeszkedünk mindenképpen, mert itt igaz gyöngy van. Nem érdekel, hogy ez a Trektrunk ez mennyire fog szeretni, vagy sem. Jöhet a Round City. És akkor legalább az egyedi körzetet létre tudjuk hozni. Meg már tiltott várost is meg lehetne építeni, de hát 26 kör az nagyon-nagyon sok. Itt látszik, hogy Almafszilbe 2 kör, és létre tudunk hozni egy kincses flottát. Közben még ide is lecsapott az áldás. És akkor én tulajdonképpen megvárnám, míg a kincses flotta létrejön, és akkor azzal zárnánk a mai Civilization-t, illetve azzal, hogy még ide azért beterjeszkedek. Sikerült a Non-Sufficit Orbist elérni. Militarista örökség pontot fogok kapni, illetve expanzionista hozzájárulási pontot, és jöhet is ez. Na de ezt majd nagyon meg kell védeni, azt tuti. És itt sem kapcsolódik még mindig a városomhoz. Az biztos, hogy ezt már itt fölépítjük. És mivel van 3 darab hadvezérem, ezért sikerült kioldani a porosz birodalmat is. 3-mal több erőt fognak kapni a tengeri egységek, illetve most már mindegyik egység be tud menni a mély tengerekbe is. Mindenesetre itt van a kincses flotta. Őt szépen most hazaküldjük, és akkor azzal zárjuk a mai napot, hogy megmutatom, hogy ez mit fog jelenteni. Innentől kezdve egyébként, hogyha ide kattintunk, akkor bizonyos körönként ezek le fognak spónolódni. Ezekből kéne minél többet összegyűjteni, hogy meg tudjuk előzni ezt a tyúkot, akinek már 10 ilyen pontja van. A vazallusság az jöhet, mert van egy pár vazallus államunk. Fölfejlesztjük, és akiket csak lehet fölgyújtítunk, itt ráadásul van egy ellenséges városállam is. De ezeket majd le fogjuk puffantani. Baghdad was a city of palaces, not of stucco and mortar, but of... És innentől kezdve tudunk majd mecsetet is építeni. Bürokrácia. Mert új világcsodát építhetünk akkor, és innentől kezdve nagyban nyomatjuk az ulemákat is. Illetve várjuk, hogy hazaérjen a mi kis kincses flottánk. Ezt nem fogjuk tudni sajnos beintegrálni sehova sem, mert hogy itt van ez a tyúk, és ezáltal nem tudok kereskedelmi útvonalat létrehozni, még talán Makkába, mert itt is elfoglalta, hihetetlen egyébként. Lehet, hogy olyan gyarmati háborút fogok ellene indítani, hogy a nadrágja leszakad, de ezt majd szerintem már csak később. És
látszik, hogy eléggé agresszívan terjeszkedik, mert hogy a rómaiakból is harapott egy darabot. Jöhet most már a feudalizmus, mert azt gyorsan kifejlesztjük, és az lenne jó, hogyha ezt be tudnánk valahogy húzni. Csak ezt még nem tudom, hogy hogyan. Viszont mivel tele vagyunk pénzzel, már itt el lehet kezdeni a mi vallásunkat, majd terjeszgetni. És itt van a mi kis kincses hajónk. Ezt még följavítom. És akkor most kipakoljuk a cuccot. Ez jelent 1 pontot, illetve még 100 aranyat is jelentett. Rendben van. Akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ez lett volna a középkor első felének a bemutatása, a vallás, illetve a kincsvadász flotta játékmechanikák ismertetésével. A következő héten találkozunk, és kiderül, hogy lényegében az eddigi erőfeszítéseinket sikerül-e learatni, és adott esetben akár ezeket a csúnya, ronda településeket valahogyan magunk uralma alá hajtani. Még ez is lehetséges, hogy ezt is meg fogom próbálni. Ha tetszett ez a tartalom, akkor egy kommenttel, lájkkal, feliratkozással, illetve a videó megosztásával ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes hétvégét és jó játékot a Civilization 7-tel. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!